Gondolkodtál már rajta, hogyan tudnád pofon egyszerűen vállalkozásodat vezetni? Rengeteg energiát fektetsz az időbeosztásod megszervezésébe, mégis kiesik a bevételed a lemondott időpontok miatt. TimeBees, az intelligens időpontfoglaló és vállalkozás irányító rendszer. Adj lehetőséget vendégeidnek online bejelentkezésre nyitvatartási időn kívül is a nap 24 órájában. Az időpont akkor van lefoglalva, ha ki van fizetve. Az előleg bekérő funkciót bekapcsolva mától biztosan kalkulálhatsz jövedelmeddel, melyről a rendszer részletes pénzügyi és egyéb kimutatásokat végez neked. A TimeBees e-mail, SMS és egyedi értesítéseivel segít, hogy te és ügyfeleid végleg magatok mögött hagyjátok az elfelejtett időpontokat. Csoportos e-mail és SMS küldéssel pedig egyszerűen informálhatsz mindenkit. Saját fejlesztésű csoportos időpontfoglaló funkcióval is rendelkezik, amely lehetőséget ad online és offline oktatásra is. Bizalom és hűség. Marketing. Építsd ki ügyfélköröd a TimeBees segítségével. Állíts ki bérleteket, ajándékutalványokat vendégeidnek. Ne feledkezz meg a születésnapjukról és névnapjukról sem. Próbáld ki most 1 hónapig ingyen. Szolgáltatásunk bekerült a magyar top 100 digitális fejlesztés közé. TimeBees. Fejlesztésünk pályázatokon keresztül is megvásárolható.